Ebben a videóban a számlázással kapcsolatos folyamatot fogjuk áttekinteni. Az asztalra kihelyezett jutaraktár parancsikonnal tudjuk elindítani a programot. A program indulása után meg kell adjuk a felhasználói kódot. A menü szerkezete lehetőleg egyszerűbb. Ez azt jelenti, hogy a leggyakrabban használt menüpontok a menüsor elejére kerültek. Az eladáson belül találjuk a nyugtaszámla készítése menüpontot, rakunk egy bizonylatválasztó ablakot, melyben kiválaszthatjuk, hogy nyugtát, számlát vagy szállítólevelet szeretnénk készíteni. Mi a számlázással foglalkozunk, így a számla menüpontot választom. Az első számlaíráskor a kezdő számlaszámot megadhatjuk, ez azt jelenti, hogy hanyas sorszámtól induljon a számlázás. A program alapértelmezetten az egyes sorszámot fogja felajánlani, és megadhatok egy másik kezdő számlasorszámot. A következő menüpontban a program kéri a vevőkódot, amelyet háromféleképpen tudunk megadni. Billentyűzeten begépeljük a vásárló vevőkódját, beolvashatjuk vonalkódolvasó segítségével egy vevőkártyáról. A vevőkódját név szerint is kikereshetjük az F5-ös vevőkereső használatával. Megadhatjuk előre a mennyiséget. 12 billentyűzeten szorzás billentyűvel tudjuk bevinni a mennyiséget, majd egyszer leolvassuk a vonalkódot. A számlát eszképpel tudjuk lezárni, ahol is a fizetési módot kiválaszthatjuk, hogy ez készpénzes vagy bankkártyás fizetés. Van lehetőségünk még visszalépni abban az esetben, hogyha a vásárlóknak még szüksége van valamire. És le tudjuk zárni rendbennel a bizonylatot. Megadhatjuk a címletet, ahol is a program kiszámolja a visszajáró összegét, és kinyomtatja két példányban a számlát.